Hát néhány játékot meg kell nyerni ahhoz, hogy valaki megvásárolhassa ezt az autót, amiről oly sokat beszéltünk már, és amelyet most már önök is közeli felvételeken láthatnak. 45 millió forint, kristályokból, drágakövekből, gyémántokból. És itt van a tulajdonos, Arik Herman, good morning, jó reggelt kívánok, Somorjai Gáti Eszter, marketing és PR menedzser, köszönjük szépen, és Frank Tamás, a Hungaroring Sport Zrt. alelnöke, jó reggelt kívánok, hiszen ha már sportautó, akkor majd az autósportról is beszélgetünk, előtte azonban erről a csodáról. Miből készült, hány óra alatt egyáltalán ki csinálta? In the company we have a section which is a masterpiece division. Központunkban van egy ilyen masterpiece divízió. Mesterműveket készítenek, így van. This is the most expensive toy in the world. Általában így szoktuk definiálni, hogy a világon a legdrágább játékszer található itt előttünk. Nem is értem, hogy miért. It is a 900 carat of ruby. The chairs. 900 karát rubintot tartalmaz. Natural ruby. The Ennek chairs az and the autónak dash. a székei Is ruby. készülnek Almost rubinból. 1 kilo of gold. Majdnem 1 kiló 18 karátos arany található ebben a kis autóban. The body is made of a Brazilian A natural karosszéria quartz, pedig Brazíliából származik, egy jégkvarc sziklából készült. which was polished from 15,000 carat of natural Összesen rock. 15 000 karátos sziklából faragták le, amíg ilyen kis automodell lett Repkednek itt az óriási számok, csak kapkodom a fejem. Ugye az is a különlegessége az autónak, hogy ez egy darabból készült, és egy darabból faragták ki. One piece in the world is impossible to make És two. ezért egy óriási nagy ritkaság, mivel egy ekkora nagy kvarc sziklát ugye ritkán találunk, és nem is lehet még egy ugyanilyet készíteni. Even the wheels A made of kerekeket, onyx. hogyha megnézzük, fekete onyxból készültek a Everything is kerekek. natural. It's gold, precious Tehát csak stone. természetes úgymond anyagokat tartalmaz az autónk, aranyat, 272 rubint, gyémántot, 272 darab gyémánt található egyébként ebben a kis szépséges autónkban. Bocsánat, egy hölgy ehhez mit szól, Mónika? Tehát mondjuk a nyakad van, ez hordban áll nyakláncként? Vagy- We can take Monica a for a kerekét tour. egyszerűen. Elvihetjük szívesen, Az jó lenne. elviszünk Monikát egy Because körre. the car is moving. Egyébként abszolút, mint egy automodell úgy absolutely- működik, tehát letehetnénk itt az asztalra és gurigázhatnánk vele akár. Az ajtók nyílnak, a kerekek, a kormány A forog. dolog önmagában azért ijesztő, mert ennek az áráért veszel egy igazi ilyet. Ez egy F50-es Ferrari Yeah, Cabrio, I mean, ezt mondjuk el. abszolút. This is Annyi az értéke. F50 model cabrio. Igen, ez Which was a F50-es limited edition. Cabrio, ráadásul a limitált kiadásnak az Of Ferrari. egy-egyben lemodellezett változata. 206 days to make 206 it. embernap alatt készült összesen el ez az autó. 1650 hours. 1650 óra Azt alatt. tudjuk, hogy melyik országban? Németországban Németországban, in készült. Germany. Hát ez valami csoda. Tamás, mit szól ehhez a Forma 1 világából érkező szakember? Hát végigvittük már a padokon, tulajdonképpen ebben az évben ez az autó megjárta Bahreint. Turnézik. Turnézik, így Nekem van. már volt szerencsém találkozni vele. International tour, Igen, international tour. közösen igen a padokba, Bahreinban az első versenyen, volt Barcelonában, Monte Carloba, és most majd lesz Magyarországon is a magyar versenyen is kiszállítva. És amikor az emberek megérkeznek ez az autóhoz, és rácsodálkoznak, akkor mi a reakció? Hát elsősorban el vannak ájulva, ilyet még nem láttak. Maga a Ferrari főnöke és Montezemolo is megnézte. Luca di Montezemolo, a Ferrari elnöke. Így van, sőt most Monte Carloban, amikor nem akarok márkaneveket mondani, de a másik nagyon nagy autós cég. Meglátta, ők is azt kérdezték tőle, hogy lehet egy ilyet csinálni ő nekik is. Ugye az a csapat, igen, abban a csapatban, ahol Schumacher megy. Ez csak a Mercedes, tehát ez szerintem sportesemény kapcsán ki lehet nyugodtan mondani. És ők is mondták, hogy esetleg meg lehet csinálni, úgyhogy most tárgyalnak, amit én tudok róla, hogy esetleg csináljanak nekik egyet. Egy gyakorlati kérdés, mondjuk egy ilyen kiállításon, amikor a pedokban kiállítjátok, vagy a pedok klubban, a Forma 1-ben, akkor hány testőr van az autó körül? It's a whole team, it's not just a bodyguard. Hát nem egy testőr van általában, hanem egy egész csapat utazik az It's autóval. a bodyguard plus Van people testőr around. is természetesen, I mean, it's a de whole team. a csapatunk is mindig elkíséri az autót, és a legnagyobb úgymond védelem, az azt hiszem, hogy ő maga, tehát mindig Could you megy tell az me how autóval. many exactly and where are they exactly?
and how they look like. És hogy néznek ki? Tehát, hányan vannak pontosan, hol állnak és hogy néznek ki? Van valami terved? Azt maradjon köztünk, majd megbeszéljük adás után. To Bahrain, it went to Switzerland and then to Bahrain, not directly, because of security. Bahrainból Svájcba ment a kis autónk, és onnan vissza Bahrainba. Just for security. Biztonsági okokból, tehát azért vannak ilyen trükkök, amivel készülünk. Itthon tehát akkor a Forma 1-es magyar nagydíjon lehet meg. Hát igen, ez lesz a 25. magyar nagydíj, ami nagyon kevés ország mondhatja magáénak. Egyedül Monte Carlo van abban a szerencsés helyzetben, hogy sorozatban ilyen sok versenyt. A jelentőség az, hogy volt olyan hely, olyan ország, ahol több volt, mint például Anglia, de olyan, hogy egy pályán, egy helyen, az Monte Carlo kívül talán Magyarország a második. És hogyan készülünk a 25. jubileumi magyar nagydíjra? Hát közösen, természetesen. Kicsit álnaív volt a kérdés. Igen, nem, hát már beszámoltunk, ugye, hogy megcsináltuk a Schumacher tribünt, amelyik aránylag elég jól megy, ahol egy sapkát kapnak, egy t-shirtet ajándékba. A jegyek azok tavalyhoz képest sokkal jobban fogynak, és nagyon érdekes a verseny. Rettentő sok pilóta van, ugye most nagyon nagy nevek, Button, Vettel, Weber, Schumacher, Rosberg, tehát van 8 olyan pilóta, amelyik mindegyik nyerni tud. A verseny nagyon érdekes. Nem tudjuk, hogy az esős lesz, vagy nem lesz esős. Hát sok minden történik már, és az időjárási szélsőségek azok a Forma 1-et sem hagyják érintetlenül. Még egy kérdés a most hétvégi futamról, ugye a török nagydíj következik a versenynaptárban, hiszen azért ahhoz is van némi kötődésed. Hát igen, én voltam a úgynevezett konzulens, aki fölépítette a török versenyt Bernie Ecclestone megbízásából. Ugye az isztambuli pályáról beszélünk. Az isztambuli pályáról, így igaz. Érdekes lesz, beszéltünk Schumacherről, azt mondja, hogy most kezd majd elindulni, amit mindannyian remélünk. És tulajdonképpen ugye Barcelona az első európai verseny volt, Monte Carlo az nem nevezhető ilyen pályaversenynek, úgyhogy mindenki az áttörést most Isztambultól várja. Hát és kíváncsian várjuk például a Renault és Robert Kubica feltámadását, hiszen kiváló formában van. Mindenkinek a meglepetése Kubica, és nagyon jól megy, tehát az, hogy ott volt a pódiumon most már, és a Renault, tényleg ez mindenkinek nagy meglepetés. Kedves nézőink, nem akarjuk önöket elijeszteni, a következő másfél-két órában Frank Tamással mi ketten eldiskurálgatunk a Forma 1 világáról, ez persze nem igaz, bár szívesen tennénk. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Thank you for joining us, and good luck for this car. Köszönjük szépen, és sok sikert természetesen a magyar nagydíjhoz is. Szerintem addig még mindenképpen fogunk beszélgetni, Tamás. Köszönjük szépen. Hamarosan Váci Eszter mesél nekünk, aztán Csepregi Éva, Bach Szilvia is itt lesz, Nagy Feró is. Ha én nevetek, anya is nevet, apa is nevet. Sok szép helyen voltunk már együtt. Nem sokára elviszem őket a gyermeknapra is. Ingyenes Városligeti Gyermeknap, május 29-én és 30-án. Ha a helyzet úgy kívánja, döntsön az egyszerűbb megoldás mellett. Rendezze életét az FHB jelzálog hiteleivel. Adósságrendezésre, lakásvásárlásra, szabad felhasználásra. Akciós ajánlatunkért hívja szakértőnket a 0640 344 344-es számon. FHB, a család bankja. A Pannon mostantól Telenor. Tudjuk, hogy sokan kétféle telefont tartanak fenn. Ők eddig azért ragaszkodtak a vonalas telefonjukhoz, hogy vezetékes